szerintem látszik, hogy mennyire kezdettünk mozzálni. Ez egy hatalmas rész. Nézzük, hogy nem mondtad még meg, hogy mi a varying. Csak azt mondtad, igen, most nem. Oké, jó. Na, varying. Képzeljük, hogy van egy háromszögünk, megkezdtem képzelni, itt is van. És minden egyes csúcspontra megadunk egy-egy ilyen attribútumot. Egynek 1-0-0, 0-1-0, 0-0-1. És ezt így, ahogy van, odaadjuk a varyingnek. Tehát mint kimehet az a vertex shadernek. Úgy működik, hogyha már van 3 darab vertex shader futás eredményünk, akkor már van 3 darab pozíciónk, ennek az egész pozíciója, hol legyen. És ezen belül ezek az értékek, amiket ezek a vertex shaderek adtak, ezeket interpoláljuk. Interpolálás egy átmenetképzés. Tehát láthatjuk, hogy az 1-0-0-nál itt több piros. Ezt úgy kell képzelni most, hogy van ugyebár piros-zöld-kék, és akkor ezeket itt rátettem erre, csak egy szemléltetésként. Tehát itt totál piros, ott totál zöld, ott totál kék. És a kettő között van egy átmenet. Ez egy teljesen lineáris átmenet. Mást akarunk, vagy kitalálunk valamit, mert itt csak ezt kapjuk. Szóval ügyeskednünk kell. És miért van erre szükség, hogy ennyire ilyen, mégis ez ilyen limitációnak tűnik, nem, hogy csak csúcspontok, vagy csúcspontokon belül csak pixeleket nézhetünk, és az adott pixel egyébként nem nyúl át a másik pixelhez. Tehát nem tudhatom meg azt, hogy mi van mellettem. Olyan nincs. Az vagy ott kiszámolom, vagy nem létezik olyan. Erre arra van szükség, mert a videókártya az egy paralel processzor. Ami azt jelenti, hogy a videókártya, a modern videókártya szó szerint több mint 800 szálat futtat. Egyszer. Tehát belegondolunk egy processzor, mondjuk egy képmagas processzor az egyszerre 2 tud futtatni. És a többiek között megváltogat. Egy 4 magas processzor 4-et. A videókártya 800-at. Ha belegondolunk, ez azért rengeteg adminisztrációval járna, hogy mégis az egyik lefut, a másik is lefut, és akkor mindegyiknek megadjuk, hogy csak akkor mehetünk tovább, hogyha mindegyiknek megkaptuk az eredményét. Ez egy borzasztó szinkronizációs probléma, és szinkronizáljuk ezt az egészet. És ugyebár nekünk kéne kitalálni ezt az egészet, hogy mégis hogy tudjuk azt megtenni, hogy mégis 800 szálat ténylegesen le tudjunk kötni. Mert egyébként alapból az ember nem igazán úgy gondolkodik, hogy egyszerűen 800 dolgot csinál. Nők talán képesek rá, de férfiak garantátan nem. És hát problémás. És ezt azért találták ki, mert ha belegondoltok, van 3 darab vertex shader futás, és ezzel generáltunk rengeteg pixelt. És ezeket a generált pixeleket fel tudjuk osztani a fragment shadereknek, hogy na ez az adag fragment shader ezen dolgozik. És 1 óra jelenleg futnak, ami azt jelenti, hogy ugyanakkor kezdenek, ugyanakkor végeznek. Tehát igazából csak annyit kell tudnom, hogy 1 mennyi ideig fut. És ha 1 lefutott, akkor több is tudik végzett. Ez ezért kellett. Na, legeneráltuk ezeket a pixeleket. Kéne ezeket tárolni valahol, mert azt, hogy most kiszámoltuk, a tök jó, de nem van senkire. Ezekre való puffer. Puffer minden egyes pixelhez egy értéket tárol. Nézzük, milyen pufferek vannak. Az egyik az puffer, az a pixel buffer, ami a színt tárolja. Ez az, amit látunk a kijelzőben, mint képernyőn. Semmi egyszerűen nincsen benne. A következő az már a mélység puffer, erről már talán hallottatok. Ez tárolja a mélységértékeket. Ezek a mélységértékek úgy működnek, hogy a kamerától számított távolság az adott pixelnek. De erről később szó lesz, és akkor megállítjuk is, hogy működik, miért kezdnek. És a harmadik puffer típus az a stencil puffer, ami arra van, hogy amire akarjuk. Tehát, hogyha esetleg nekünk kéne még egy puffer, de sem azt nem akarjuk, akkor tessék itt van ez, és használhatod nyugodtan. Előbb persze többet is létre lehet hozni, tehát több kell nekünk, semmi gond, adja a hardware. Na, mélység puffer, előbb
Itt látjuk egy eléggé romba döntött városnak a mélységpufferét. Hát azzal észreveszünk, hogy a közelebbi objektumok azok sötétebben vannak, a távolabbiak fehér. Azért van, mert a közelebbi objektumok kevésbé vannak távol a kamerától, mint a távolabbi objektumok. Szuper, de minek ez nekünk? Ez arra kell, mert hogyha rendelünk egy objektumot, semmi sem garantálja azt, és esetleg mögé nem akarunk rendelni valamit. Vagy esetleg a két objektum nem úgy áll, hogy igazából el lehetne dönteni, hogy most melyik van elől, hátul, hanem esetleg metszik egymást. Itt akkor, hogyha ezt nem használnánk, nem azt mondjuk, hogy mindig, amit kiszámoltunk, azt beletesszük a pufferbe, az azt jelenti, hogy mindig az lesz legelőtt, mint a legutoljára számoltunk. A játékban nem azt akarjuk, hogy valakit látunk a falon keresztül. És ez erre szolgál. És ez igazából limitálja a rendelelő területet, a rendelelni kívánt területet. Tehát, hogyha rendelünk egy pixelt, arra megnézzük a távolságát, és beírjuk a pufferbe. Ha rendelünk egy másik pixelt ugyanarra a helyre, akkor azt megnézzük, hogy ennek a most rendelendő pixelnek mennyi a távolsága, és mennyi a mélységpufferben lévő távolság. Ha a mélységpufferben nagyobb a távolság, mint a mostani pixelnél, logikusan a mostani pixel közelebb van, felülírjuk. Ha nem, akkor nem írjuk felül. És így is rejtettük azokat a részeket, amiket nem is kell nekünk látnunk. Másik puffer, stencilpuffer. Ez ugyanarra van kb. Mint a mélységpuffer, abban a tekintetben, hogy ez is limitálja a rendelendő területet. És ezzel bekerülhet esetleg egy újabb feltétel az egész tulajdonképpen csővezetékünkben. Azt mondhatjuk, hogy csak akkor rendeled le ezt a pixelt, ha átment a mélységteszter, és azon a teszten, amit mi a stencil pufferben előállítottunk neked. És ez a stencil puffer képes értéket változtatni annak függvényében, hogy mégis mi történik az adott pixellel. Megmondhatjuk azt, hogy ha átment a mélységteszten, akkor mi történjen ezzel. Növelje az értéket, csökkentse egyel, állítsa be valamilyen általunk definiált értékre, vagy nullázza ki, vagy ilyenek. Vagy például, hogyha megbukott a mélységteszten, tehát nem ment át, akkor mit csináljon? Vagy mit csinál akkor, hogyha a stencil teszten bukott meg? Tehát van egyfajta visszakapcsolás is, hogyha egyik pixel átment, akkor ne engedjük át a következőt. Tehát átment a stencil teszten, akkor állítsuk azon ezt a stencil részt nullára, és akkor azt mondjuk neki, hogy mostantól te nem mehetsz át. És az, hogy mikor mehet át, mikor nem, ezt is megadhatjuk. Nagyobb, kisebb, egyenlő, nem egyenlő, és mennyivel. Ezzel a pufferrel rengeteg olyan dolgot lehet megcsinálni, mert egyébként nem igazán gondolnánk, hogy ezt egyáltalán gondolni kéne. De nagyon jó, hogy van segítségnek. És az ilyen például a tükröződés. A tükröződés nagyobb HMD programoknál, amit nem hardveresen gyorsítottak, ott úgy működik, hogy a kamerából visszakövetjük az egészet, hogy mégis hova esne az adott pixel, tehát honnan jönne ez a fénysugár, és egy tükröződött felületet ér, akkor onnan lepattintjuk azt a fényt, és megnézzük, hogy na akkor honnan jönne. Ezt hívjuk Ray Tracingnek. Csak ehhez azért nem csak az kell, hogy most minden pixelre egy-egy ilyen sugarat végigkövetünk, de még ráadásul ütközésfigyelést is kell, és akár háromszög alapú is kell, ami egyébként nagyon drága, azt nem szeretjük. Tehát itt azért ennyire olyan egyszerű, csalnunk kell. És például planáris tükröződésnél lehet csalni. Planáris azt jelenti, hogy ez sík. Tehát nem gömbfelület, nem érdes felület, egy darab síkunk van, semmi más. És ez lesz a tükröződő felületünk. És erre azt a technikát tudjuk használni, hogy egyszerűen megfordítjuk a rendelendő objektumot. Tehát Y tengelyén fogjuk és invertáljuk. Ez szuper, de hogyha csak ennyi lenne, azért ez nem működne, lehet látni az embereknek a keze kilóg. Ez mégsem megengedhető dolog. És erre nagyon jó például a stencil puffer. Megmondhatjuk a stencil puffernek, hogy állítódjon egyre, hogyha ez a
effektív sík átment a mélységteszten. Tehát logikusan látjuk, nem pedig meg az ember lába mögött van. Átmegy egyre. És a tükörkép csak akkor rendelődjön, hogyha ez a stencil érték, ez 1. Limitával is vagyunk, leváltok az emberek karját.